Isten igét, amit olvasni fogok, Mózes első könyve 11. fejezetéből. Mózes első könyve 11. fejezetéből olvasom az ige szakaszt, az első verstől kezdve a 9. verssel befejezve. Mind az egész földnek pedig egy nyelve és egyféle beszéde vala. És lőn, mikor kelet felől elindultak vala, Sineár földén egy síkságot találának, és ott letelepedének, és mondának egymásnak: gyertek, vessünk téglát, és égessük ki jól, és lőnnékik a tégla kőgyanánt, a szurok pedig ragasztó gyanánt. És mondának: gyertek, építsünk magunknak várost és tornyot, melynek teteje az eget érje, és szerezzünk magunknak nevet, hogy el ne széledjünk az egész földnek színén. Az Úr pedig leszálla, hogy lássa a várost és a tornyot, melyet építenek vala az emberek fiai. És mondta az Úr: íme a nép egy, s az egésznek egy a nyelve, és munkájának ez a kezdete. És bizony semmi sem gátolja meg hogy véghez ne vigyenek mindent, amit elgondolnak magukban. Nosz szálljunk alá, és zavarjuk ott össze nyelvüket, hogy meg ne értsék egymás beszédét. És elszéleszti őket onnan az Úr az egész földnek színére, és megszűnének építeni a várost. Ezért nevezzék annak nevét Bábelnek, mert ott zavará össze az Úr az egész föld nyelvét, és onnan széleszti el őket az Úr az egész földnek színére. Amen. Tessenek helyet foglalni. Köszöntöm szeretettel a kedves testvéreket, Kímeri gyülekezet tagjait és látogatókat egyaránt a szilágyperecsényi testvérek nevében. Onnan testvérek elég sok köszöntést küldtek úgy is, hogy rokonoknak adjam át, viszont nem is mertem vállalni azt, hogy azt fölvállaljam, hogy kik azok a rokonok, akiknek Perecsenyből itt rokonaik vannak, és adjam át a köszöntést. Hát gondoljanak azok, akik itt vannak a teremben, ha vannak perecsenyi rokonaik, akkor tudják a testvérek, hogy ők köszöntik a testvéreket, és nem utolsó sorban a gyülekezetet köszönti. Áldást és kegyelmet kívánunk testvéreink életére és munkájára egyaránt. Mindannyiunk előtt ismerős ez az ószövetségi történet. Sok esetben használjuk is ezt a bizonyos jelzőt, akkor, amikor ember és ember között, meg családban zűrzavar keletkezik, aztán munkatársi viszonyt, ha figyelembe vesszük, és nem utolsó sorban még alkalomattán, ha gyülekezeti életet veszünk fókusz alá, és nézzük testvéreink életét, életgyakorlatát, viszonyulásukat egymáshoz, és történetesen olyan képeket is látunk alkalomattán, amit úgy jellemeznek az emberek, és úgy ilyen cédulát raknak erre a bizonyos jelenetre, hogy zűrzavar, azaz bábeli zűrzavar van ott. Abban a családban, abban a munkaközösségben, vagy alkalomattán még egy közösségben is bábeli zűrzavar. Testvéreim, a bűnnek a következménye volt ez, amit itt ebben az igében olvasunk. Mindig a bűnnek a következménye az, amikor ember és ember között nincsen békesség, nincsen egyetértés, nincsen szeretet, nincsen közösség, kegyelmi légkör, nincsen családokban, gyülekezetekben vagy emberi közösségekben. Ez mindig a bűnnek a következménye, és nem utolsó sorban annak a következménye, hogy onnan, abból a közösségből, abból a családból hiányzik maga az Isten. Mert végeredményben itt ezt olvassuk az igében, hogy az előbbi rész azzal fejeződik be, hogy Noé családjának a leszármazottai nagyon megszaporodtak az özönvíz után, és elkezdtek nagy nemzetté alakulni, formálódni most már, viszont
ennek a nagy nemzetnek, ennek a kiterjedt noéni leszármazottaknak, rokonoknak az életéből hiányzott az Isten. És az ember, amikor erre rájön, mindig hiányérzet támad benne. Még azoknak az embereknek a szívében is, akiket úgy gondolunk, hogy nagyon jól érzik magukat Isten nélkül, úgy gondolják, hogy nagyon jól elboldogulnak, sőt, még jobban elboldogulnak Isten nélkül, mint Istennel, azoknak az embereknek a szíve mélyén is űr van, hiányérzet van. Akármilyen mélyen hajtson be valaki a bűnös életgyakorlatba, életvitelben, boldogtalan ember, és a szíve mélyén üresség és hiányérzet van. Mert Isten úgy alkotott és úgy teremtett bennünket, hogy mi közösségi lényekként vagyunk teremtve, és ezt a közösségi életet nekünk elsősorban, mindenek előtt a Teremtő Istenünkkel kell megélni. Nem tudja ezt a közösség hiányt betölteni a barátság, nem tudja betölteni egyáltalán az, hogy egy jó házas életet kezd valaki, szép családot nevel, jó baráti kapcsolatban van, munkatársaival, szomszédaival, ismerőseivel, nagy rokonságával. Ezt a hiányt nem tudja semmi betölteni, csak egyedül maga az Isten. Úgy alkotott Isten bennünket, úgy teremtett bennünket, hogy mi nélküle nem lehetséges, hogy olyan életvitelt érjünk, ami igazán boldoggá tegyen bennünket. Amikor az ember erre rádöbben, akkor kezd valamihez. Azt mondja magában a szíve mélyén, hogy ez így nem jó. Tarthatatlan ez a helyzet. Valamihez kell kezdeni. Valamit kell cselekedni. És ahelyett, hogy a Teremtőhöz fordulna vissza az ember a legrövidebb úton, a legegyenesebb úton, a megtérés útján, az ember elkezd magából kiindulva bizonyos cselekedeteket gyakorolni, bizonyos módszerekhez folyamodni, bizonyos megvalósításokat létrehozni, hogyha lehetséges, eljuthassak újra az Istennel való közösségre. Megtérés nélkül próbálja ezt az ember sokszor gyakorolni. Mint ahogy ezek a bábeliek is ezt így próbálták gyakorolni. Testvéreim, abban az időben, amikor Sinár földjére elértek és felmérték, valószínű, hogy népszámlálást tartottak, hogy mennyien vagyunk, milyen sokan vagyunk most már, és esetleg az a veszély fenyeget bennünket, hogy elszéledünk, széthullunk, mint nemzetség, elkallódunk, gyertek, csináljunk valamit. Azt mondja az ige, hogy így tanácskoztak, és arra a döntésre jutottak, hogy építsünk magunknak várost, és építsünk magunknak tornyot. Nem is akármilyen. Olyan tornyot, amelyik az eget érje. Ennek a gondolatnak a hátterében az volt, hogy építsünk magunknak várost, és benne építsünk egy olyan tornyot, amely az eget érje, amely által elérjünk az Istenhez. Mert az ember szíve mélyén ott van a vágy visszakerülni, visszajutni az Istenhez. Érdekes az ige arról számol be itt Mózes első könyvének már a 11. fejezetében, hogy az emberek abban az időben már értettek ahhoz, hogy kell téglát készíteni, vályogot készíteni, majd azt kiégetni jól, mégpedig olyan keményre, hogy azt mondja az ige, hogy kőgyanánt használták azt. Jól kiégetett tégla. Ezt olyanok, akik ismerik még a régi időben, amikor falvakon is először megcsinálták a téglát, kiégették, különlegesen azok a téglák és azok a sorok, amelyek közvetlen a tűzzel kapcsolatban kerültek, azzal az erős tűzzel,
az tényleg olyan volt, amikor azt próbáltad eltörni a könyves kalapáccsal, akármennyire ütötted, az nem ment szét. Erősebb volt a kőnél is. Pattant le róla a könyves kalapács. Ismerték már az emberek abban az időben ezt a titkot. Hogy kell készíteni a téglát? Aztán mivel ragasszuk össze? Arra is rájöttek. Szurkot készítettek, és azzal próbálták felépíteni ezt a bizonyos tornyot. Testvéreim, manapság olyan emberek, akik Istentől eltávolodtak, akiknek a szívük mélyén űr van, hasonlóképpen cselekeznek. Csak másfajta formában. Más módszereket használ korunk embere, aki Istentől eltávolodott, Istennek hátat fordított, és Isten nélkül éli az életét, egy adott pillanatban rádöbben arra, hogy valamit nekem is tennem kell. És az emberek ma is tesznek valamit. Annak érdekében, hogy eljussanak az Istenhez, annak érdekében, hogy enyhítsék azt az űrt, ami a szívüknek a mélyén van. Ma, testvéreim, nem várost építünk, nem várost építenek az ilyen emberek, nem tornyot építenek, mint ahogy a bábeliek tették ezt, hanem az első dolog, amit is szeretnék mondani, ma az emberek próbálnak tudományt kiépíteni. Már a vallástörténelem arról számol be, hogy nagyon régen is voltak már olyan tudományágazatok, és vallásos, idézőjelben mondva, vallásos tudományágazatok is, akik azt hirdették, hogy az igazi boldogsághoz vezető út a tudáson keresztül van. Tanulj, minél több tudást raktározzál el magadban, és ez igazán téged boldoggá tesz. A tudás a boldogsághoz vezető út. Más szóval az Istenhez vezető út. Testvéreim, korunk embere is ezt teszi. Nagyon sokan vannak, akik belevetik magukat mindenfajta tudomány ágazatban, kutassunk, tanuljunk, építsük ilyen értelemben a bábeli tornyot a tudás által. Valóban ma oda jutottunk, hogy a tudás olyan magas szintre jutott, hogy el vagyunk csodálkozva, és milyen gyors ütemben haladnak az emberek a tudás területén ma is. Oda jutottunk, hogy 2 éves kis unokánk az iPad-et ügyesebben kezeli, mint én. Eljött hozzánk, hozták a szülei, aztán, vagyis elküldték a szülei az egyik anyatárson keresztül, és persze, hogy a gyermek hozzá volt szokva ahhoz, már kicsi kortól kezdve, hogy ő egyedül aludjon el. Mert neki még testvére is volt, az édesanyjának tennivalói voltak. Kicsi kortól arra szoktatták a gyermeket, hogy ő szépen egy kis rajzfilmet megindít magának, és ameddig azt nézi, egyszer csak lecsukódik a szeme, aztán majd szépen egyedül elalszik. Amikor idehozták, kérte a gyerek az első alkalommal, amikor kellett lefeküdni, hogy adjuk neki az iPad. Nem is gondoltuk, hogy miért kéri. És persze, hogy azonnal 2-3 gomb, elindítani, keresni a programot, hol van, gyorsan megtalálta éppen azt, amit akar. Hova jut a tudomány? Tudás által jutni el a boldogsághoz. Erre ráhajt manapság korunk embere. Nagyon ráhajt. Nem csak a középgenerációbeliek, egészen az új generáció is nagyon ráhajt erre. Tudjunk, minél több tudományt raktározzunk el, és ez igazán boldoggá tesz bennünket. Testvéreim, a tudás által egészen odaig jut az ember, hogy azt szeretné elérni, hogy teremtsünk. Mint az alkotó, mint a teremtő Isten, ahogy ő teremtette a világot, teremtsünk mi is. Belenyúl az ember a genetikába egészen odáig,
beavatkozik a teremtés titkaiban, ilyen személyek szülessenek, férfiak szülessenek, vagy nők szülessenek, ne szülessenek betegek, azokat már egyszerűen letörölni, és kiiktatni minél hamarabb, aztán ilyen meg amolyan növényeket termeszünk, amelyek ilyen termést hozzanak, meg olyan termést hozzanak, beavatkozik az ember mélyen a teremtés technikájában. Legyünk olyanok, mint az Isten. Teremtsünk, alkossunk, hozzunk létre új dolgokat. Testvéreim, manapság az ember a bábeli torony helyett technikát épít. Technológiát. Modernebb technológiát. Jut eszemben az, amikor első alkalommal jött a hír, persze, hogy olvastuk ezt, Yuri Gagarin és Germán Titov fölmentek az űrbe, és majd amikor visszajöttek a Nagy Oroszországból, terjedt a szélrózsa minden irányában a hír, ez az ateista nézet, felmentünk a magasságban, felmentünk a holdra, kutattuk az űrt, lementünk a mélybe, a tenger mélyére, és nem találtuk meg az Isten. Nincs Isten. Testvéreim, manapság olyan technológiát hoz létre az ember a gépek által, hogy az veszélyezteti manapság korunk emberét, aki a tudás által akar igazán boldog lenni és eljutni az Istenhez, olyan gépeket hoz létre, és olyan technológiát fejleszt ki, amelyik felett egy adott pillanatban nem fog tudni uralkodni. Nem fog tudni uralkodni rajta, és ő fog uralkodni az emberen. És rabságába keríti, vagy talán éppen az önpusztítását fogja előhozni. Az a technológia, az a fejlett technológia, amit az ember létrehoz. Keresi az ember a boldogságot, keresi az ember ezen keresztül is magát, az Isten. Aztán testvéreim, manap a korunk embere kultúrát épít magának. Nem tornyot, nem bábeli tornyot, hanem kultúrát. Modern kultúra, ilyen meg amolyan kultúra, generáció, és éppen a demokrácia által létrejött kultúra, magas szintű. Legyen boldoggá bennünket, legyünk kulturált emberek, legyünk olyan emberek, akik a szónak szoros értelmében igazán büszkék lehetünk társadalmunkra, büszkék lehetünk a jogrendszerünkre, amelyik uralkodik a demokráciában. Mit valósítottunk meg? Régen olyan volt a társadalom, most pedig milyen a társadalom? Demokráciát hirdetünk, vallásszabadság van, szólásszabadság van, modern világot élünk. Eltörlődik manapság már egyáltalán a különbség a város és a falu között. Kultúrát építünk magunknak, és büszkék vagyunk rá. Aztán testvéreim, szeretnék arra is utalni, korunk embere a bábeli torony helyett autonómiát épít magának. Függetlenséget épít. Hangsúlyozzák, mind jobban és jobban. Függetlenek akarunk lenni. Kiharcolták elődeink a függetlenséget, szabadságot. Jut eszemben, amikor a forradalom után még eltellettek már hónapok, még mindig, amikor jött egy külföldi kocsi, és az úttesten találkoztunk vele, lehúzták az ablakot, aztán mutatták a V betűt. Szabadság. Felszabadultunk. Szabadok vagyunk. Testvéreim, ennek a hátterében az is ott van,
hogy függetlenséget akarunk. És ebben a bizonyos függetlenségben, autonómia építésben az ember a központ. Nem akarok függeni senkitől. Úgy akarom élni az életemet, ahogy én akarok. És senki ne szóljon bele. Még az Isten sem. Ezért nem kell a Biblia, Európának, a nagy modern Európának, az új társadalomnak, az új Európának a konstitúciójában nincsen helye még az Isten nevének sem. Függetlenek akarunk lenni. Úgy akarjuk élni az életünket, ahogy mi akarjuk. Nem akarunk függeni senkitől. Szabadság, ahol a központi szereplő maga az ember. Egészen odáig megy az ember ezen a területen, hogy azt mondja, hogy az a jó, amit én jónak látok. Nem az a jó, amit Isten jónak lát, az a jó, amit én jónak látok. És én azt is követem. Nem az a rossz, amit Isten rossznak mond. Nem az a bűn és rossz dolog, amit Isten rossznak mond. Amit én tartok rossznak, az igazán a rossz. És ne a Biblia jelentse ki nekem azt, hogy melyik Istent érdemes imádni. Az én döntöm el. Független akarok lenni. Az Isten, amelyiket én Istennek tartok. Amelyik nekem az alárendeltem, nem fölöttesen. Nem aki uralkodjon az életem felett, én igazgassam őt. Ide jutott, testvéreim, az ember manapság, ebben a korban, ebben a modern korban, ahova jutottunk. Aztán, testvéreim, szeretném azt is hangsúlyozni, hogy ebben a korban, ebben a társadalmi korban, amelyben mi élünk, az ember vallást is épít magának. Ez már közelebb hoz bennünket az Istenhez magához. Az Isten hiánya az embernek az életéből ezt is kiváltja, építsek magamnak vallást. Jut eszemben, református családban nőttem fel, engem még megkereszteltek abban az időben, keresztanyám, keresztapám volt, viszont ahogy nőttem gyermekként, édesanyám majd későbben megtért, az egyik bátyám, és én templomba soha nem voltam, csak akkor, amikor bemutattak engem. Már nagyocska voltam, meg iskolába jártam, és egy adott pillanatban azt kérdezte az egyik tanárnő tőlem, hogy Pali, neked milyen a vallásod? És akkor tényleg azzal kellett szembe találjam magam, hogy nekem nincs vallásom. Mert engem a református templomba mutattak be, én oda soha nem mentem. A baptista gyülekezetben járt édesanyám és az egyik testvérem, viszont oda sem mentem. Nincsen vallásom. És ez egyszerűen sokkolt engem. És akkor választanom kellett. Építek magamnak vallást. És végül azt választottam édesanyámnak a sugalatára, hát menjek vele. Menjek a gyülekezetbe. És elkezdtem szépen építeni magamnak a vallást. Minden alkalommal nagyon pontosan ott voltam, semmi összejövetelről nem hiányoztam, bevettek az ifjúsági csoportban, elkezdtem tanulmányozni a vasárnapiskolán a bizonyos leckéket, amiket feladtak. Egész részeket tanultam meg kívülről, mert a vasárnapiskolai tanító bácsink akkor ezt kiadta nekünk, hogy tanuljunk meg minél több bibliaverset. Nagyon sok bibliaverset megtanultam, egész részeket. Ez nekem nagyon jó fogott majd későbben a teológián. Építettem magamnak a vallást. Minden alkalommal ott lenni, pontosan ott lenni, részt venni,
és aktívan részt venni abban a bizonyos vallásban, amit felépítettem magamnak. Ez ment egészen 17 éves korig. Amikor rájöttem arra, hogy nekem van vallásom, nagyon szépen kiépített vallásom van, csak nincs megváltó. És a szívem továbbra is csak üres és boldogtalan. Nagyon szép vallásom van, és ehhez a valláshoz én teljes mértékben hozzárultam, szépen felépítettem magamnak. Kifogástalannak tűnt ez az én szemeim előtt is, és másnak a szemei előtt is. Vallás megváltó nélkül. És erre döbbentem rá 17 éves koromban, hogy ez a vallás engemet egyáltalán nem boldogít. Nekem valaki másra van szükségem. Nem elégíti ki a lelkem szomjúságát a vallás, amit kiépítettem magamnak. Testvéreim, építkeznek az emberek. Forradalom után különlegesen látjuk azt, hogy különlegesen városokon, de nem csak városokon, falvakon, az óriási katedrálisok, különlegesen a nagy egyháznak, az ortodox egyháznak a katedrálisai épülnek, gombamódra nőnek ki. Az egyik atyafival mentünk egyszer el Váradon az egyik nagy épülő katedrális előtt, ortodox katedrális előtt, és azt mondja nekem a testvér, nekem is van egy néhány téglám ebben az épületben. Mondom, hogy? Hozzájárultál valamilyen formában? Nem, azt mondja, neked is van benne. Vannak tégláink ezekben a nagy épületekben. Mert az állam pénzéből, a mi adónkból építik az óriási katedrálisokat. Építi az ember magának a vallást, minél impozánsabbak, minél nagyobbak, aztán kongnak a harangok, ott van hozzánk közel egy óriási nagy ortodox templom, kongnak a harangok, és amikor befejezik a harangok, és nem konganak már, utána pedig konganak az épületek az ürességtől. Bemegy a pap, meg bemegy a kísérője, aki segít neki ott a szertartást megtartani, 2-3 öreg néni, szépen görbebottal bemennek, kong az épület az ürességtől, miután a harangok elhallgatnak. De van vallásunk, és nem hagyjuk el a vallásunkat, mondja korunk embere. Van vallásunk, ragaszkodunk hozzá. Testvéreim, ezekben a bizonyos nagy templomokban bevezetnek az emberek minden igényt kielégítő szertartásokat is. Olyan szertartásokat, amit egyáltalán nem a Bibliából olvasnak ki, hogy kellene egy istentiszteletet tartani, hanem úgy, ahogy az nekünk tetszik. Az embernek tetszik. Megszabják a lelkésznek is, így kell csinálni, úgy kell csinálni, ezt szabad mondani a prédikációban, azt nem szabad mondani a prédikációban. Kiépíti korunk embere magának a vallást. Az egyik lelkésszel beszéltem nem régen, akit a Jóisten kegyelme megújított, és Isten adott neki megtérést. És püspökség végeredményben nem rúgta ki a szolgálatából. Hajszálon mullott, hogy nem ki fogják tenni, és munkanélkülivé teszik családjával együtt, de végül csak megtűrték. És ez a bizonyos megújult lelkész elkezdett igét hirdetni a templomokban, ahova jár. Egy alkalommal meghívták egy nagy híres templomban, és amikor prédikált, azt kérdezi a prédikációjának a vége fele, amikor volt egy közös ének, és a végén is volt egy közös ének, hogy kérhetem én ezeket az embereket ma este imádkozni. Erre a kollégája is meglepődött, és
nem tudta, hogy mit mondjon, azt mondta, hát ha mered kérni őket imádkozni, akkor csinálja. Más szóval a saját felelősségedre. És merte őket szólítani imádságra. Nagy csend után az egyik férfi elővesz egy A4-es lapot, és az egyik régi püspöknek egy imáját elkezdi ott olvasni szépen fölfele, és ez a lelkész ezt észrevette, és vette azt a bátorságot, hogy egyszerűen leállította. És azt mondta neki, ha valakinek van személyes imádsága, valaki személyesen szeretne Istennek valamit mondani, az imádkozzon. További csend, és majd egy nő áll elő, ugyancsak egy írott imádsággal, egy másik híres embernek az imáját próbálja felolvasni, és ez a lelkész 3-szor állította le az ilyen imádkozókat, akik olvasni akartak valaki másnak az imáját. Vége volt az Isten tiszteletnek, a lelkész a helybelivel mentek kifele, mint ahogy szokás, talán még ma is, némely egyházaknál, református egyháznál különlegesen. A presbitérium várja őket az ajtónál, és sorba mindenkivel. Én is nem régen voltam az egyik templomban szolgálni, valóban így volt. A végén kijöttünk ki utolsónak a templomból, és a presbitériummal sorba kellett kezet fogni mindenkivel. Szép dolog ez. Az egyik presbiter azt mondja a vendégnek, mi a baja van magának? Említette, hogy melyik püspökkel, hogy az imádságát nem engedte, hogy elolvassa. Azt mondja a lelkész neki, nekem semmi bajom nincsen azzal a bizonyos püspökkel, csak én azt szerettem volna mondani, és azt szeretném mondani, hogy az az imádság annak a püspöknek az imádsága volt. És én azt szerettem volna mondani a hallgatóságnak, hogy ha valaki akar imádkozni, akkor az ő imáját mondja el. Egy másik szintén kifogást emel, és egy adott pillanatban azt mondja a vendéglátó, gyere gyorsan üljünk be a kocsiba, és rohanjunk el innen. Majd mikor mentek, akkor azt mondta, hogy ha mi egy 2 percet maradtunk volna, még verést kaptunk volna azon az estén. Építi az embernek magának a kultuszt, a vallást. De abban minden úgy legyen, ahogy én akarom. Én központú vallás. Isten nélkül való vallás. Ezt építi korunk embere. Testvéreim, nézzük meg, mi volt a következménye, és mi volt az Istennek a reakciója erre a bizonyos bábeli építkezésre. Azt mondja az ige, hogy Isten lenézett, megtekintette az embereknek a szándékát, az embereknek a célkitűzését fölmérte, és azt mondta, ezt le kell állítani. Testvéreim, szeretnék itt megállani. Isten a szíved mélyén ismeri, hogy azt a bizonyos űrt, amit az ő jelenléte okoz neked, te azt hogy próbálod betölteni. Alászállott Isten, letekintett Isten a magasságból, és felmérte, mérlegelt, hogy az emberek mit csinálnak nélküle. Mi volt az Istennek a reagálása? Azt mondja az ige, hogy összezavarta a nyelvüket. Ez a kezdete a tervüknek, semmi nem akadályoz őket, hogy ezt véghez vigyék. Zavarjuk össze a nyelvüket. Zűrzavar. Ez volt a következménye. Testvéreim, manapság is, amit az ember Isten nélkül épít, ennek hasonlóképpen ez a következménye, zűrzavar. Soha nem volt még olyan zűrzavar ebben a világban, vallási szempontból is, mint manapság van. Amikor ember emberrel már nem tud egyetérteni, amikor testvér testvérrel nem tud egyetérteni, amikor szomszéd szomszéddal nem tud egyetérteni, zűrzavar,
keletkezett. Testvéreim, ez az emberi építménynek, az emberi erőlködésnek az eredménye. Szeretném, testvéreim, ma este föltenni a kérdést, ha talán úgy vagy itt ezen a helyen, hogy az Isten eltávozott a te életedből, vagy talán soha nem költözött még az életedbe, és megpróbáltad az ő személyét valamivel helyettesíteni. Elkezdtél te is építkezni, különböző formában. A kérdésem ma este, hogy az építkezésed eredményeként boldoggá lettél-e, vagy nem. Mi az eredménye annak az építkezésnek, amit te hoztál létre? Lehet éveken keresztül. Igazán egy boldog ember vagy-e? Igazán egy szabad ember vagy-e? Igazán kiteljesedett az életed? Örömmel teljes az életed? Mit építettél eddig? Akár vallásos területen is. Testvéreim, hogyha nem tett igazán boldoggá az, amit te tettél, akkor rá kell jöjjél arra, hogy amit tettél, az Isten nélkül, azaz Jézus nélkül tetted. Jézus nélkül. Lehet a vallásgyakorlások. Lehet a különböző szép megvalósítások, amiket tettél, építettél. Ha az tégedet nem tedd boldoggá, akkor ennek a hátterében az a valóság van, hogy ezt Isten nélkül tetted. Testvéreim, nézzük meg, hogy felel Isten manapság azoknak az embereknek az építkezésére és a szánalmas állapotára, amit Isten nélkül próbálnak építeni. Azt mondja Isten igéje, hogy abban az időben az emberek fel akartak jutni a felhők fölé, az égig, az Istenhez magához. Istenné akart lenni a Bábel népe. Manapság, testvéreim, Isten akart emberré lenni a Jézus Krisztus által. És emberré lett. Abban az időben az ember akart Istenné lenni, és ennek a zűrzavar, az átok lett a következménye. Isten pedig úgy reagál korunk emberének fáradozásaira, és ezt akarja értésedre adni ma este, hogyha tégedet a saját építkezésed, a saját erőlködésed nem tett igazán boldoggá. Isten akart emberré lenni számomra és számodra a Jézus Krisztus által. Eljött ide erre a földre. Meghalt a Golgotai kereszten érettük. Föltámadott harmadnapon a mi megigazulásunkért. És ami után a váltság munkáját tökéletesen elvégezte, akkor a megfáradt ember számára, aki az építkezésedbe belefáradtál, és rájöttél, hogy Isten nélkül próbálkoztál boldog lenni, és eljutni a boldogsághoz, és csődbe jutott az életed. Isten ezáltal, a megváltó által, aki akart emberré lenni, és eljött erre a földre, és megváltást eszközölt ki a kereszten mindannyiunk számára. Neked megfáradt embernek ma este ezt mondja, jöjjetek én hozzám, mindnyájan, akik megfáradtatok, megterheltettetek, és én megnyugosztak titeket. Kedves testvérem, kedves hallgató, hogyha tégedet nem tett boldoggá az, amit eddig próbáltál produkálni magad erejéből, akkor vedd tudomásul, hogy a szíved mélyén egy űr van, amit a megváltó tud csak igazán betölteni. Ha megfáradtál, és ma este azt mondod, hogy az építményem romba dől, és egyáltalán semmi értéke nincsen, és nagyon megfáradta,
akkor a megváltó téged ma este magához hív. És azt mondja, jöjj hozzá, és kezdjünk együtt építkezni. Az Úr Jézus azt mondta többek között, amikor szőlőtőről beszél, hogy nálam nélkül semmit sem cselekedhettek. Én vagyok a szőlőtő, ti a szőlővesszők. Nálam nélkül semmit sem cselekedhettek. Testvéreim, hajtsunk térdet most ma este az Úr szín előtt, és hogyha talán te is egy olyan ember vagy, aki megfáradtál, próbáltad az Isten hiányát, a megváltó hiányát sokfajta módon pótolni az életedben, és most eljutottál az az állomáshoz, amikor azt mondod, hogy több erőm nincsen hozzá, és nem is akarom ezt folytatni. Az építkezéseim boldogtalanná tettek engem. Akarok, Úr Jézus Krisztus, hozzád jönni, megfáradtan, megterhelten. Jöjj az életemben. Akarok veled újat kezdeni. Akarom, hogy te légy Úr az életemben. Akarom, hogy te törzsd be az űrt az életemben. És veled akarok lenni ebben a földi létben és az örökkévalóságban egyaránt. Akiknek a szívükben ilyen imádság van, és ezt szeretnék elmondani az Úrnak, alkalom van erre most. Hajtsunk fejet a Isten szín előtt, és akiknek imádság van a szívükben, szeretnék ezt az Úr előtt elmondani, alkalom van erre.